Talán sokatok számára ismert, amiről szeretnék most nektek beszélni, ez pedig nem más, mint a Rule of Two, avagy a 2 szabálya. A Rule of Two története visszanyúl egészen a régi köztársaság idejéig. Minden Darth Ravennel kezdődött. Minden Darth Ravennel kezdődött. Minden Darth Ravennel kezdődött. Egy tehetséges ifjú Jedi, aki átállt a sötét oldalra, majd újra a világos útra térve megtalálta az egyensúlyt a kettő között. Az őszít pályafutása idején Raven sokan brilliáns stratégának tartották, mivel mind a két oldalt látta már, így kritikus szemmel meg tudta állapítani a szitek gyengeségeit. A Jedi tapasztalatéból kiindulva helyezett át elemeket az őszít rendjébe, így téve sokkal erősebbé. Akkoriban a szitek sokkal nagyobb számban voltak jelen, mint a filmek idejében, hasonlóan Jedi rendhez. A fő ok, amiért újra kellett formálni az egész szit rendet, a saját természetük. A nagyobb hatalom reményében inkább egymással harcoltak. Raven felismerve társai szűklátását, úgy gondolta, hogy a Jedik azért képesek nagyobb erőt birtokolni és egységben harcolni, mert ők látják maguk előtt a célt, és egy sokkal nagyobb jóért küzdenek. A szitek ezzel szemben magukért küzdöttek, befelé fordultak, hogy végül ők lehessenek az abszolút legerősebbek. Épp ezért Raven úgy gondolta, az a legjobb megoldás, ha a szitek is megpróbálnak egységben küzdeni, nem pedig egyénenként. Ez teljesen ellentmondott mindannak, amit eddig ismertek, így olyan változásokat kellett meghoznia, ami nem veszélyeztette a filozófiájukat. Ennek érdekében le kellett csökkenteni a létszámot oly mértékben, ami megkívánja, hogy minden szit nagyobb erőt birtokoljon, és arra kényszerítik egymást, hogy minél erősebbek legyenek. Ezen döntések elindították azon az úton a szit rendet, melyet később a Rule of Two-ként ismerünk, ám Raven nem élt oly sokáig, hogy munkája teljesen kibontakozhasson. Minden tudását és tapasztalatát egy holokronban jegyezte le, hogy később tanulhassanak belőle és javíthassák azt. Nagyjából 1000 évvel később egy az előzőnél még több csapatba való tömörülés alakult, melyet a sötétség testvériségének neveztek. A Raven által támasztott tanokat nem követve, a szitek visszatértek a régi életvitelükhöz, és az még nagyobb pusztulásba sodorta őket. A belső viszálykodás és az erős központi irányítás nélkülözése miatt az öldöklések folytatódtak. Ez egészen addig folytatódott, amíg egy tehetséges és nagy tudású ember elő nem állt. Ezt a férfit úgy hívták, hogy Darth Bane. Megölte riválisait és tanulmányozta Raven holokronját. Bane megértette Raven gondolatmenetét és felfogta, hogy így a szitek a végén saját magukat semmisítik meg ellenségeik helyett. Felhasználva Raven tapasztalatait és figyelmeztetéseit, Bane képes volt beépíteni ezeket az elveket, és így tette sokkal erősebbé az általa alapított új rendet. Ez volt a Rule of Two. Egy időben csak is két igazi szit létezhet, egy mester és egy tanítvány. Egy, aki birtokolja hatalmat, és egy, aki csak sóvárog utána. A Raven által elképzelt ösvényen indulva jutott el erre a gondolatmenetre Bane. Úgy hitte, hogy Raven ötlete brilliáns volt, viszont nem elég drasztikus. Az, hogy mindössze két szit lehetett, előrevetítette azt, hogy a két individualitás birtokolja az abszolút hatalmat, erősebbé téve egymást. Mivel csak is ketten voltak, mind a két fél arra törekedett, hogy maximálisan kiaknázza a képességeit. A mesternek azért, hogy megtarthassa a vezető pozícióját, a tanítványnak pedig azért, hogy felülkerekedhessen mesterén. Ez a rendszer garantálta a hatalom utáni csillapíthatatlan vágyat. Szinte minden alkalommal egy idő után a tanítványnak le kellett győzni a mesterét, kiérdemelve a sötét nagyura címet. Ezek után ő keresett magának egy tanítványt, akinek átadva minden tudását, végül legyőzi őt. Ez volt a tökéletes rendszere a Rule of Two-nak. Bane is így tett, és tanítvány keresésébe fogott. Tudta, hogy a kis létszámuk miatt többé már nem élhetnek nyíltan. A Jediknek úgy kellett hinnie, hogy a szitek kihaltak és megszűnt a veszély. Ennek érdekében titokban, elrejtőzve kellett élniük, a színfalak mögül irányítva a szálakat, úgy, ahogy ez nekik megfelel. Ez mind arra ösztönözte a sziteket, hogy ne csak az erőben, de a politikai befolyásban is minél hatalomra tegyenek szert. A Rule of Two végül Darth Sidious alatt érte el fénypontját, amikor irányítása alá vonta a szenátust, és megválasztották az első galaktikus birodalom uralkodójává. Ez majdnem az egész Jedi rend pusztulásához vezetett. A történelem során csupán néhány példát láttunk arra, amikor valaki megtagadta a Rule of Two-t. Az egyik ilyen Darth Plagueishez köthető, aki miután megölte mesterét, elmondta neki, hogy nem folytatja tovább az előtte kitaposott utat, hanem a tanítványával együtt alárendeltség nélkül fogja uralni a galaxist. Azonban ez nem valósult meg, hiszen a tanítványa megölte őt álmában. Egy másik ilyen példa Darth Krayt volt, aki teljesen elvetette a Rule of Two-t és helyette megalkotta a saját Sith rendjét, a One Sith-et. Később felhasználta az általa megtalált Sith holokronok egyikét, útmutatást kérjen, itt viszont Darth Bane azt mondta neki, hogy ellenszegülése a Rule of Two-nak végül megsemmisíti a rendjét és sötétségbe taszítja majd azt.
Köszönöm, hogy megtekintetted a videómat, ha tetszett, lájkold, oszd meg, vagy iratkozzál fel csatornámra, és mint mindig, az erő legyen veletek!